Jó napot kívánok, és nagyon nagy szeretettel üdvözlöm doktor urakat. Nagyon köszönöm, hogy elfogadták a meghívásomat. Egyértelműen én kezdeményeztem ezt a beszélgetést, hiszen ma van a preeklampszia világnapja, május 22-e, és mint érintett édesanyja, 14 évvel ezelőtt a koraszülésem oka terhességi toxémia volt. Nagyon sok olyan kérdés foglalkoztatja az édesanyákat, és nyilván az édesapákat is, hiszen itt családokról beszélünk, amelyek a toxémiával kapcsolatosak, újabb várandósággal, újabb gyermekvállalással kapcsolatosak, és ez egyáltalán, ami talán az egyik legnagyobb előrelépés a terhességi toxémiában, a megjelent szűrővizsgálat, ami ebben a pillanatban még nem a várandós gondozás része Magyarországon. Megkértem a szülőket, hogy küldjenek kérdéseket, hogy mi az az egyetlen egy kérdés, amit, hogyha lenne egy megfelelő szakértő, megmernének kérdezni, és nagyon szeretnének választ kapni rá. Hát legalább 60 kérdés érkezett különböző fórumokról, és megpróbáltam úgy összegyűjteni és összecsoportosítani ezeket a kérdéseket, hogy választ kapjunk szülésznőgyógyászati oldalról, és természetesen neonatológiai oldalról. Nagyon-nagyon köszönöm, tanár úr, hogy elfogadta a meghívást, dr. Valánch Sándor szülésznőgyógyász, és dr. Nádor Csaba koraszülőgyógyász, a Korányi PIC vezető főorvosa, és hát ugye a Semmelweis Egyetem nőgyógyászati klinikáján vannak önök, én itt ülök, ugye én tartom a távolságot. Én azt gondolom, hogy kezdjük a nőgyógyászati oldalról, és hát az abszolút alap kérdések, hogy mikor beszélünk toxémiáról, mikor beszélünk HELLP-szindrómáról, egyáltalán mik azok a tünetek, amire egy várandós édesanyának figyelni kell, hogyha még soha az életben nem hallott a toxémiáról, milyen olyan tünetek vannak, ami abban a pillanatban, hogy megjelennek, már is felkiáltó jel kell, hogy legyen egy várandós édesanya fejében. Tisztelettel először is hadd köszöntsem a nézőinket. Engedjék meg, hogy a preeklampsziának a jelentőségéről mondjak egy-két gondolatot. Ma a fejlett országokban ez az anyai megbetegedés idézi elő a legnagyobb újszülött és anyai megbetegedés és halálozás kockázatot. Ezért például a fejlődő országokkal szemben, így Magyarországon is, ennek a betegségnek a jelentősége kiemelkedő. Meg kell vizsgáljuk, hogy mik azok a tünetek, amikhez fölhívják rá a figyelmet. Nyilván az elsődleges maga a vérnyomás emelkedése, azonban egy kismama ezt otthon nem fogja észrevenni, de például egy nagyfokú súlygyarapodás, egy ödémásodás fölhívhatja rá a figyelmet. A vérnyomás ellenőrzésére általában a gondozási események során kerül sor, de ma már nagyon sok családban otthon is van vérnyomásmérő, tehát aki ilyen helyzetben kerül, ő elvégezheti saját maga számára is a vérnyomás megmérését. Amennyiben ez a 140/90-es határértéket eléri vagy meghaladja, vagy a korábbi terhesség megelőző állapotában ismert vérnyomásához képest a szisztolés, tehát a nagyobb értéknek 30 higanymilliméteres növekedése, vagy az alsó érték, a diasztolés érték 15 higanymilliméterrel emelkedne, ez már kórjelző, ebben az esetben mindenképpen a szülésznőgyógyász kollégával, az ő gondozó orvossal konzultálnia szükséges. A vérnyomás emelkedés mellett nagyon fontos a vizeletben megjelenő fehérje. Ez egy nagyon egyszerű gyors teszt, a védőnő is, de a rutin laboratóriumi vizsgálatok is tartalmazzák ennek az elvégzését. Azonban nagyon jellemző, hogy ez a kórkép többféleképpen is kialakulhat, de jellemző a 20. hét utáni, tehát a félidő utáni megjelenése. Különböző azonban, hogy milyen állapotra rakódik rá. Egy teljesen egészséges, akár vékony testalkatú hölgynél is kialakulhat, bár jellemző, hogy mint rizikó tényező a nagy testsúly, a magas body mass index, testtömegindex hajlamosító tényező, azonban figyelembe kell venni azt is, hogy például többes terhességet, ikerterhesség is rizikó tényezője lehet ennek a folyamatnak, illetve a ma már kitolódó gyermekvállalási életkor is egyfajta rizikó tényező. Tehát minden olyan betegség, például egy krónikus, már meglévő magas vérnyomás vagy vesebetegség hajlamosíthat arra, hogy egy ilyen preeklampszia vagy terhességi toxémia kialakuljon a várandóság során. Tehát mondhatjuk azt, hogy nőtt az aránya a terhességi toxémiának az elmúlt években? Egyes országokban mindenképpen emelkedik az arány, és ez oda vezet, hogy nagyon sok olyan esetben, ahol az állapot olyan romlást mutat, hogy már az anya életét is veszélyezteti, vagy súlyos károsodásnak tenné ki,
gondolok itt extrém mértékű vérnyomás emelkedésre, az olyan komplex betegség kialakulására, mint például a HELLP szindróma, ami egy angol betű szóval hemolízis, az emelkedett májenzim értékek és a csökkenő vérlemezke szám, trombocita szám együtteséből fakad, amik veszélyeztetik az anya életét, így áttételesen a magzatállapotát is. Tehát ilyen esetekben nem csak a spontán, hanem a műli koraszülés megindítására is szükség van, és ezzel mi magunk orvosok növeljük a koraszülés arányát vagy számát annak érdekében, hogy az édesanyát, illetve az így veszélyeztetett helyzetbe kerülő magzatot megmentsük ebből a helyzetből. Értem. Ezzel kapcsolatban majd lesz kérdésem Nádor főorvos úrnak, viszont maradjunk egyelőre ott, hogy meg kellene előzni, hogy, hogy ezek az állapotok kialakuljanak, vagy hogy egyáltalán eljusson oda az édesanya, hogy meg kelljen szakítani ezt a terhességet, és meg kell, hogy szülessen az a baba. Milyen olyan lehetőség van, szűrővizsgálat, olyan feladatok, amit egy édesanya otthon is el tud végezni, mondjuk adott esetben, hogyha megtanítjuk pontosan vérnyomást mérni, amiben megelőzhető, vagy egyáltalán kitolható azt, hogy ezek a szövődmények olyan tüneteket okozzanak, ami akár fatális is lehet. Létezik ma már egy nagyon jó hatékonyságú szűrővizsgálat. A terhesség 12. hete körül érdemes elvégezni. Ez össze is kapcsolható a terhesgondozási gyakorlatban a Down-szűrés vagy genetikai szűrés néven ismert vizsgálattal, hiszen egy ultrahangvizsgálatra épül, ultrahangvizsgálat során mindkét méhet ellátó ér az artéria uterináknak a véráramlását tudjuk megmérni, ennek az átlagértékét, ehhez az anyai vérnyomás értéket, az artériás középnyomás értéket kell megmérni, ez egy nagyon egyszerű vérnyomásmérés, valamint ugyanekkor kerül sor egy vérmintalevételére, amiből több mindent meg lehet vizsgálni, így a lepényi placentáris növekedési faktor, az, ami a preeklampszia szempontjából informatív, a terhességi hormon, a beta-HCG szintje, és ugyanekkor szokott a Down-szűrés vonatkozásában a PAPP, Pregnancy Associated Plasmaprotein A meghatározásra is sor kerül. Ezek az eredmények nem külön-külön értékelendőek, hanem bekerülnek egy nagy-nagy matematikai képletbe, egy matematikai algoritmusba, aminek a végeredményeképpen kapunk egy valószínűség értéket. Amennyiben ez egy alacsony valószínűségérték, egy negatív szűrőteszt, ebben az esetben vagyunk kedvező helyzetben, hiszen ennek a szűrőtesztnek az úgynevezett negatív prediktív értéke nagyon erős, ez pedig azt jelenti, hogy ha ez a teszt negatív eredményt mutat, akkor nagyon nagy valószínűséggel nem fog kialakulni ez a megbetegedés a várandóság során. Fordítva nem igaz ez az állítás, tehát ha ez egy magas kockázati értéket mutat ez a teszt, akkor olyan 50% körüli valószínűség van arra, hogy a preeklampszia megjelenik a várandóság során. Ez különböző irodalmi adatokban eltérő 40-50-60%-ról is beszámolnak, de könnyen látható, hogy itt egy nagyon magas pozitív, fals pozitív arányjal kell számolnunk. Ugyanakkor ez az a kiemelt csoport, akikkel nekünk foglalkoznunk kell. És itt kerül előtérbe egy megelőzési lehetőség, mégpedig a kisdózisú aszpirin alkalmazása, amiről el kell mondani, hogy 20-30 évvel ezelőtt már történtek kísérletek, és sajnos nem olyan eredményességgel, mint ahogy azt mi szerettük volna, viszont a jelenleg alkalmazott dózis az a korábbinál magasabb, ma 150 mg-os napi dózisban alkalmazunk ezeknek a rizikó terheseknek az esetében ezt a megelőzést, és azok az irodalmi adatok egyre-egyre szaporodnak, de még nem állnak A-szintű evidencia szintjén a rendelkezésünkre, amelyek alátámasztják, hogy ez a megelőzés ez valóban hatékony. Ha nem is lesz belőle rövid időn belül A-szintű evidencia, hiszen azt könnyű belátni, hogy több tízezer esetleg százezer eset világszerte földolgozásra kell, hogy kerüljön, hogy ezt felelősséggel kimondhassa majd az orvostudomány, hogy ez egy megalapozott és megbízható módszerré válik. De már ma is alkalmazzuk ezekben a magas rizikójú esetekben, és nekünk is kedvezőek a tapasztalatok. Ez természetesen nem jelenti azt, hogy minden esetes esetet ki fogunk tudni védeni, de mondjuk 100 esetből, ha ennek a jelentős részével már nem kell számolnunk, az már országosan egy jelentős adat, egy jelentős eredmény, például elérhetjük vele a koraszülések arányának a csökkenését, az anyai halálozáshoz, az anyai megbetegedések további aránycsökkenését. Igen, és pont ezt jeleztem már
tanár úrnak, hogy még tegnap éjszaka kikerestem a német adatokat, hiszen náluk 2017 óta a terhes gondozás, a várandós gondozás része ez a szűrés, és ott a legújabb bizonyítékok azt támasztják alá, hogy az előfordulása a 37. hét előtt 60%-kal, a 34. hét előtt pedig 82%-kal csökkenhet a 150 mg aszpirin napi bevételével. És akkor itt fordulnék most Nádor főorvos úrhoz, tehát Magyarországon hatalmas nagy probléma a koraszülés. Azt mondjuk, nagyon-nagyon rossz szót használva, hogy ez egy népbetegség, kb. 9-10% között mozog az előfordulása. Hogyha tudjuk, hogy van egy ilyen jó lehetőség, amivel ezt akár lehetne csökkenteni ezzel a szűréssel a koraszülések számát, nyilván, ami még talán még tovább lehetne úgymond preventív jelleggel, hogy hiszen ezeknél az édesanyáknál nem természetes úton, hanem művi úton születnek meg ezek a babák. Tehát gyakorlatilag egy csomó későbbi komplikációt és problémát meg lehetne vele előzni, hogyha ez a szűrő program elindulna Magyarországon. Így van, hagyj köszöntjem én is a nézőket. Igazából tényleg arról van szó, hogy ha tudjuk azt, hogy az összes koraszülöttnek különböző statisztikák, különböző számokat mutatnak, de legalább 10, akár 20%-a az toxémia miatt jön elővilágra, akkor nyilván, hogyha nem csak egy ilyen szűrőprogram, hanem a szűrőprogramnak, akiket kiszűrünk, azokat kezeljük, ezzel csökkenteni lehet a súlyos toxémiáknak, meg prekanciáknak az előfordulását, akkor erre én határozottan azt tudom mondani, hogy ez egy olyan komoly százalékos csökkenés lehet, amivel az évek óta gyakorlatilag 20-30 éves standard évenkénti 9%-os koraszülési arány, biztos, hogy rövid távon 8%, hosszú távon akár 7%-ra le lehet tenni, és hogyha azt mondjuk, hogy ez darabszámban milyen óriási szám, ugye jelenleg Magyarországon körülbelül évente 8000 koraszülött van, hogyha ezt a csökkenést el tudjuk élni, akkor ez mondjuk 7-6-5000-re le tud jönni, ez minden másból is meg fog látszani. Meg fog látszani a csecsemőhalandóságba, meg fog látszani az egészséges életévek megnyerésébe, hiszen ugye a toxémia az nem csak azt okozhatja, hogy valaki koraszülött lesz, hanem magában azt is, hogy IUGL maga fog születni, melyik azt jelenti, hogy az adott terhességi korhoz képest pici a súlya, hiszen ebben az anyai betegségben ugye az apró ereknek kialakul egy ilyen kóros elváltozása, egy picit gyengébben fejlődnek ezek a babák, és aki pedig a kell súlyához képest alacsony súlyjal születik, azok a babák bizony akkor is, hogyha szerencsésen túljönik ezt a perinatális időszakot, és mondjuk a koraszülött intenzív osztályon még nem is kell nagyon-nagyon komoly dolgokat csinálni velük, akkor is hosszú távon akár komoly szívérrendszeri és vesebetegségekre lehet számítani náluk. Tehát azért mondom, hogy ez nem csak simán egy ilyen darabszámcsökkenés, hanem igenis egy egészségesebb populációt tudnánk azzal segíteni, hogyha ilyen szűrővizsgálatokba belevágnak. És mennyire lehet, ugye így gyakorlatilag ebben az esetben tudjuk a koraszülés okát, mennyire lehet felkészíteni a szülőket, főleg az édesanyát arra, hogy mi vár rá a koraszülött intenzív osztályon? Tehát például van-e arra lehetőség, hogy meglátogassa a picet? Fel tudunk-e ajánlani neki egy ilyen lehetőséget, hogyha szeretne esetleg élni vele? Mégis amikor megtörténik majd a koraszülés, akkor már ne egy vadidegen környezetbe lépjen be. Igen, ez egy nagyon kétélű fegyver, tehát nyilvánvalóan ez azért elég pontosan meg kell tudni mondani, hogy az a gyerek az beteszi a lábát a koraszülő intenzív osztályra, vagy nem, mert különben pedig ezzel a felesleges stresszel, mondjuk egy amúgy is nehéz helyzetben lévő várandós kínozza, az nem biztos, hogy jó. Én azt gondolom, hogy nálunk egyébként a szülész kollégákkal egy nagyon komoly konzultáció előz meg minden egyes problémás vagy koraszülés. Tehát most is, hogyha innen fölállunk, akkor tanár úrral a következő koraszülött baba születésének a körülményeit egyeztetjük. Nálunk ez nem úgy történik, hogy valaki beesik egyszer, csak kipotjan belőle a baba, és akkor sikítva hívjuk a koraszülött intenzív osztályt, hogy akkor itt van egy baba, és akkor csináljátok, amit szeretnétek, hanem nagyon komoly, úgynevezett antenatális szülés megelőző konzultációk vannak. Ez igaz lehet egy ilyen preeklampsziás várandóságra is, ahol nyilvánvalóan, hogy feleljük az édesanyának, hogy jöjjön el és nézzük meg a koraszülött intenzív osztályt, és meg vagyunk róla győződve, hogy ezzel mondjuk az ő stresszét egy kicsit csökkenteni lehet, akkor persze erre mi teljesen nyitottak vagyunk.
És ugyanakkor pedig az, hogyha megszületik egy ilyen maga, ugye az a nagyon-nagyon érdekes, hogy kevés esetben tudjuk teljesen biztosan, hogy mitől lett koraszülött az a maga, de ilyen esetben sajnos biztosan tudjuk, hogy ezekben a hölgyekben egy csomószor kialakul egy olyan fajta önvád, hogy ő a saját testét vádolja azzal, hogy nem tudott tovább otthon nyújtani ennek a pici babának, és egy csomószor ezeknél a várandósoknál az úgynevezett PTSD-szindróma azért az jóval komolyabb. És ennek a megelőzésére azért vannak nagyon komoly eszközeink, mert hiszen, hogyha egy anyuka azzal vádolja magát, hogy az ő teste nem volt elég jó ahhoz, hogy kivoldja ezt a várandóságot a 41 hétig, és egy 3,5 kilós kislányt, egy kisfiú szüljön, akkor mi igenis be tudjuk neki bizonyítani, hogy az ő teste viszont kiválóan alkalmas arra, hogy a koraszülött intenzív osztályon minden olyan segítséget nyújtson ennek a babának, ami a hosszú távú kedvező idegrendszeri fejlődését segíti. Értelmez alatt az, hogy ő tud neki anyatejet adni, nálunk 24 órás látogatás, ugye bármikor bejöhet az édesanya, minden esetben, amikor bejön, akkor felajánljuk neki azt, hogy kengurumódszere, bőr-bőr kontaktusba szeretne kerülni a babájával, és ez pedig egy picit meggyőződésem az, hogy ezzel lehet csökkenteni a hosszú távú depresszív eseményeknek az előfordulását. És ez egy nagyon-nagyon jó, én azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon jó pont volt, amit főorvos úr mondott. Kaptam egy ilyen üzenetet, én ezt kerestem itt ki nagyon-nagyon szorgosan közben. Az édesanyja azt írta, hogy mi lenne az az egy kérdés, amit ha toxémia miatt kellett világra hozni gyermeketet, korábban feltenni egy szakembernek. Én mit tehettem volna ellene? Health szindróma, 25. hét, 580 g-os kislány, 26 éves vagyok, első terhesség, spontán fogalmat, nem iszom, nem dohányzom, végig vitamint szedtem, fogadott orvosom volt, és minden vizsgálaton részt vettem, minden szűrést kértem. A baj mégis megtörtént, ennek lassan 7 hónapja, de ezzel a kérdéssel nem tudok megbírkozni. Mit kellett volna másképp csinálnom? És akkor itt visszafordulnék tanár úrhoz, tudott volna bármit is másképp csinálni ez az édesanyja? Ebben a helyzetben, amikor kialakul ez az állapot, akkor már sajnos nem. Nyilván el tudjuk vinni addig az ő kezelését, ameddig gyógyszeres terápiával a vérnyomása uralható, ameddig a májenzim értékei vérlemezke száma nem sodródik egy olyan határérték felé, ahol már az élete veszélybe kerül. Ez a felelősségünk, hogy szülészként az anyai oldalt monitorizáljuk és lássuk azt az állapotot, hogy meddig feszíthető anyai oldalról a húr, illetve a magzati oldalt is közösen követjük a gyermekgyógyászokkal, hiszen ott is kialakulhat, és gyakran kialakul méhen belüli magzati növekedési elmaradás, tehát intrauteri magzati retardáció, ami által a magzat is veszélybe kerülhet egy bizonyos lepényi keringési nehezítettség okán. Amennyiben ez a mérték már olyan fokú, hogy akár nem csak a magzat növekedését, hanem az oxigenizációját is veszélyezteti, ennek ultrahanggal jól követhető paraméterei vannak, akkor pedig magzati szempontok alapján kell döntést hoznunk a várandóság idő előtti befejezéséről. Tehát ez egy komplex kérdés, és itt az édesanyja ebben a helyzetben már nincs abban a szituációban, hogy érdemben befolyásolja ezt. Visszautalok a korábbi gondolatokra, ha ő esetleg a 12. héten részt venne egy szűrővizsgálaton, mondjuk a következő tervezett várandóságával, és bekerül a rizikócsoportba, amire persze jó esélye van, hiszen 50% esélye alapból van arra, hogy őnála ez ismételten előforduljon, akkor egy megelőző kezelés, egy aspirin terápia, az lehet, hogy valamit javít az ő sanszai, illetve a következő várandóság. Igen, hát gyakorlatilag jön a következő kérdés, és ez így már vezetődik is tovább, hogy milyen adatok állnak rendelkezésre a toxémia ismétlődésére, időben és súlyossági lefolyására. Tehát, hogy mennyire valószínű, hogy a következő terhességeknél is előfordul, és ez akár súlyosabb, vagy kevésbé súlyosabb formában. Vagy ez abszolút igen, egyéni? Hát utaltam rá, hogy nem tudjuk pontosan megjósolni a következő várandóságnak a kimenetelét. Körülbelül 50%-ban ez ismétlődhet, vagy ismétlődni fog, és nagyon nehéz megjósolni előre azt, hogy ki az a kismama, ki az a várandós hölgy, aki ebbe a helyzetbe belekerül. Éppen ezért nehéz tanácsot adni is a várandósoknak, tehát aki egy édesanyja szeretne felelősséggel gyermeket vállalni egy következő terhességben,
hogy tájékoztatnunk kell ezekről a kockázatokról, hogy az önrendelkezési jogával élve ő ezt a kockázatot vagy vállalja, vagy sem. Amennyiben úgy dönt, hogy mindenképpen szeretne gyermeket, és ezt a kockázatot ő reálisan fölvállalja, akkor nyilván föl fogjuk ajánlani ezt a szűrővizsgálatot, amit akkor a 12. héten elvégzünk, és ennek az eredményétől függ, hogy milyen menedzselést fogunk javasolni. Tehát előfordul-e olyan, hogy azt mondja a szülésznőgyógyász, mondjuk egy nagyon-nagyon súlyos help után, hogy ellenjavalt, és inkább ne vállaljon többet gyereket. Tehát van, ez egy valós... Nem szeretnék valamennyi szülész kollega nevében nyilatkozni. Minden bizonnyal hangozhatnak el ilyen tanácsok is, azonban én azt gondolom, hogy nem szabad egy kismama számára prejudikálnunk, vagy átvennünk helyette a döntést. Én azt gondolom, hogy akkor járunk el helyesen, hogyha a kockázatokról tájékoztatjuk, a lehetőséget megadjuk számára, hogy kérdezzen, és amikor ő úgy érzi, hogy az információ birtokába jutott, akkor a szívére teszi a kezét, és a saját legjobb meggyőződése szerint. A mi felelősségünk az, hogy a megfelelő információ birtokában hozhassa meg ezt a döntését, és ne érezze azt úgy utólag, hogy ja, ha én ezt is tudtam volna, vagy azt is tudtam volna, akkor természetesen másképpen döntenék. Tehát a mi tudásunkat meg kell osztjuk az ő adott ismereti szintjéhez igazítva, tehát másképp kell egy magasan biológiában képzett személlyel tájékoztatnunk, informálnunk, vagy egy átlagembert, akinek mondjuk a hétköznapi nyelv szintjén kell ezt elmagyarázni. De mondom, az orvos felelőssége szerintem a korrekt tájékoztatás és a döntési helyzet lehetővé tétele, és utána, ha a döntés megszületett, akkor ebben a döntésben megint a mi felelősségünk az, hogy maximálisan mellé álljunk, és a rendelkezésünkre álló eszközöket maximálisan kihasználjuk a ő, illetve a babája érdekében. Amit én azt gondolom, hogy talán mindenképpen érintenünk kellene, és pontosan ezen a ponton, hogy milyen hosszú távú következményei vannak az édesanyára nézve a preeklampsziának vagy HELP-nek. Ismerjük-e azokat a betegségeket, amikre akár 15-20-25 évvel később vissza lehet majd nyúlni a toxémia miatt? Igen, hát van egy ilyen általános nézet, hogy ez a 9 hónap a várandóság egy kicsit ablak a jövőre. Tehát ha ez alatt a 9 hónap alatt előjön egy magas vérnyomás betegség, vagy egy cukorbetegség, akkor jó eséllyel ez előfordulhat ennek a páciensnek az életében, az életkor előre haladtával, 40-50 éves kor felé megjelenhetnek ezeknek a betegségeknek a tünetei, illetve az is előfordulhat, hogy egy következő várandóságnál ismét előjön. De ezt nem tudjuk 100%-os bizonyossággal állítani, de mégis ez az ablak a jövőre modell, ez egy kicsit úgy segít nekünk betekintést tenni ebben a körülményben. Vannak olyan betegségek, aminek esetleg utánkövetést, vagy olyan utánkövető programok, amelyeket ajánlani szoktak ezeknek az édesanyáknak a szülést követően? Egészségügyi programok nincsenek, de ugye Magyarországon a várandós gondozásnak van egy kialakult intézményrendszere, illetve a házi orvosok, azokat, akik már megszültek, hát ugyanúgy gondozzák tovább, és nekünk az a feladatunk, hogy amikor a szülés, illetve a gyermekágyas időszak lezárul, akkor felhívjuk a figyelmet arra, hogy tartsák a kapcsolatot a házi orvosukkal, ellenőrizzék közösen a vérnyomás értékeket, a laborparamétereket, ideértve akár a vércukor vagy a májenzim értékek, a vesefunkciós paraméterek alakulását. Tehát nagyon fontos az, hogy ne kerüljön ki a látókörből egy ilyen páciensnek a gondozása, de ez már egy komplex egészségpolitikai feladat, tehát ebben nem csak a szülésznőgyógyász, hanem itt bizony a házi orvos és az egész egészségügyi struktúra szerepet kell, hogy vállaljon. Értem, tehát erre gyakorlatilag én azt gondolom, hogy talán a saját példám a legjobb, ugye én 14 évvel ezelőtt szültem preeklampszia miatt, és most már körülbelül 5 éve kardiológiai utánkövető programban veszek részt. Egyben a pillanatban még nem kell minden évben mennem, elég 2 évente, de egy folyamatos kardiológiai utánkövetést végeznek nálam, hiszen gyakorlatilag nagyon jól látható az eredményekből, a tesztekből, hogy magasabb, hát nagyobb esélyem van egy jó kis szívinfarktusra, vagy egy jó kis sztrókra. Látható az eredményekből, egyébként ezt tényleg, tehát kimondhatjuk, hogy az egyik leggyakoribb hosszú távú
következménye a preeklampsziának a szív- és érrendszeri betegségek? Közös eredetre vezethető vissza, hiszen mind a két betegségben a hajszálerek, a kisereknek a megbetegedéséből indul a folyamat. Ez egy nagyon könnyen tetten érhető közös ilyen patológiai mechanizmusban folyamat. Ezeknek az endotél sejteknek, amik az erek belfelszínét burkolják, a károsodás, a megbetegedése közös van. Úgyhogy innentől már az, hogy milyen tudományos ismeretekkel fogjuk tudni kiegészíteni, alátámasztani, ez csak az idő kérdése, és nyilván ez magyarázat is arra, hogy miért kell ezekre a betegségekre fokozottan odafigyelni. Nagyon szépen köszönöm. Egy pár szülői kérdést még hagyd tegyek föl. Tudom, hogy sietniük kell, meg hát ugye azért zajlik az élet a klinikán. Nyilván ezekre a kérdésekre lehet, hogy vegyesen kell, hogy válaszoljanak doktor urak. Az első, hatással van-e a baba nematoxémia kialakulására? Gyakoribb-e valamelyik nemű babát hordó terhességnél, illetve függ a gyermek nemitől a toxémia erőssége? Vagy a terhesség hogy bármelyik nem, akár a fiú, akár a lány jobban hajlamosítana erre, úgyhogy emiatt semmiféle diszkrimináció nem szabad érni a kisbabákat, amely született. Nagyon szépen köszönöm. Következő az anyai testsúly. Ez nagyon gyakori kérdés volt. Mindig nagy hangsúlyt fektetnek a várandós gondozás alkalmával az anyai testsúlyra. Magas súlyt a terhességi toxémia rizikófaktoraként jegyzik? Igen, tehát hogyha már a teherbeeséskor valaki egy nagyobb testsúlyjal vagy testcsömegindexen rendelkezik, ez egy rizikótényezője ennek az állapotnak, a megbetegedésnek, de arra is figyelni kell, hogy a szokásos súlygyarapodás, amit mondjuk azt mondjuk, hogy havi 1 kg, tehát a 9 hónap alatt 9-10 kg-ot tartunk élettani súlygyarapodásnak, ha ezt meghaladó, vagy ne adj Isten, egy hirtelen fokozódó súlygyarapodás lép fel, vagy ödémásodás, bár ma az ödémát azért a nemzetközi szakirodalom már nem sorolja egyértelműen a tünetek közé, de hogyha ez magas vérnyomással, illetve proteinúriával társul, akkor ez mindenképpen egy fontos klinikai szempont. És ugye a következő kérdés ebből indul, hogyha igen, mi lehet az oka annak, hogy normál testalkotú nőknél is kialakul akár toxémia, akár HELP, míg más magasabb súlyú, magas BMI-vel rendelkező nő végig tudja vinni a terhességet? Hát itt megint arra kell visszautalni, hogy valahol a kezdeti hiba az a méhlepény, illetve a magzatbolyók beágyazódása körül kell, hogy kialakuljon, és amennyiben ez a testtömegtől függetlenül valamilyen zavart szenved, könnyű belátni, hogy egy nagyon sok tényezős folyamatról van szó, aminek lehetnek olyan tényezői, amelyek nem elsősorban a testsúllyal, hanem ezeknek az endotél sejteknek a fejlődésével, itt a trofoblaszt beágyazódás folyamataival függ össze. Gondoljunk itt arra, hogy a szűrőmódszerben is a placentális növekedési faktor az egyik olyan tényező, amit szűrőmódszerben beemeltünk. Tehát tulajdonképpen ezek azok a folyamatok, amik megszabják azt, hogy egy terhesség, egy várandóság az vajon egészséges vagy kóros irányba fog elmozdulni. Tehát inkább ez lesz majd, ami a valós megoldáshoz vezet. Köszönöm. Következő kérdés, van-e összefüggés a lupusz és a terhességi toxémia között? Mivel a lupusznál is egy autoimmun folyamat következményeképpen a hajszálerek megbetegedése a jellemző, így megint ez a közös kisereg betegsége, endotél károsodás lehet a közös pont. Mondom, itt azért ne egyszerűsítsük le annyira a folyamatokat, számtalan kémiai mediátor, receptor vesz részt ezekben a folyamatokban, és minden egyes receptornak vagy mediátornak lehet hibás működése, tehát ezért nehéz egy valamivel tetten érni ezt a betegséget, ezért van ennek ezer arca, ezer megjelenési forma. Következő kérdés, nekem elvileg középsúlyos preeklampsziám volt, utána 4 naposan visszakerültem posztpartum HELP gyanújával 230-as vérnyomással, amit semmi nem vitt le, a vesém károsodott, de helyreállt 3 hónap múlva, de én nem kaptam plazmát. Vállalhatok-e még terhességet? Hát, nagyon nehéz kérdést tett föl, és hát vissza kell utaljak arra, amit az előbb mondtam, hogy ezeket a kockázatokat kell pontosan fölmérni, elbeszélgetni arról, hogy mi az, amit ez a kismama újra hajlandó fölvállalni, vagy esetleg úgy érzi, hogy ez már az ő teherviselő képességét meghaladja, és a döntést azt az ő kezébe kell letegyük, az ő szívére hallgatva kell, hogy meghozza. Mondom, itt a mi felelősségünk azt elmondani, hogy egy ilyen súlyos HELP-szindrómával szövődött preeklampsziának az ismétlődése esetén
valóban fönnállhat az életveszélyes állapot kockázata. Amennyiben ő mindenképpen szeretne gyereket és vállalja ezt az extra kockázatot, akkor nekünk nem szabad helyette döntenünk, ez legyen az ő igaz szívből jövő döntése. Ha meghozta ezt a döntést, akkor viszont mellé állunk, és maximálisan az összes rendelkezésre álló eszköztárunkkal fogjuk segíteni, támogatni az ő döntését. Nagyon szépen köszönöm, és hogy zárjuk ezt a beszélgetést, egy utolsó, hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó példa arra, gyakorlatilag akár az én példám is lehetne, hiszen nem az első várandóságomban alakult ki a preeklampszia. Az édesanyja a következő kommentet küldte, szeretnék élni a lehetőséggel anonim módon. Az esetemben a harmadik terhességnél jelentkezett preeklampszia agresszív és gyors lefolyású volt. Mindhárom esetben ugyanaz volt az édesapa. Az első két terhességnél nem volt probléma a vérnyomásommal is, fehérje sem volt a vizeletben, viszont mindkét korábbi babánál a mélylepényem korábban öregedett, körülbelül 2-3 héttel. Így először a 40., majd a 38. héten szülés megindítás történt. Lehetséges, hogy az első és második terhességnél is volt preeklampsziám? Ez okozhatta a mélylepény működésének a problémáját? Ha igen, akkor én lennék a tökéletes példa arra, miért kellene szűrni ezt az alattomos betegséget. Valószínű preeklampsziája nem volt, hiszen akkor nem csak a magzati növekedésbeni elmaradás, tehát az intrauterin retardáció alakult volna ki, hanem a magas vérnyomás és az egyéb klinikai tünetek is megjelentek volna. Azonban, ahogy preeklampsziában is a méklepénynek a hajszál erei is károsodhatnak, és ezekben az esetekben kialakul az intrauterin retardáció, de az intrauterin retardációs esetekben, ahol nincs preeklampsia, ott is ugyanaz a, vagy hasonló folyamat zajlik le, a lepény kis ereiben, hajszál ereiben, ami aztán a méhen belüli növekedésbeni elmaradáshoz vezet. Lehet, hogy a harmadik terhességre alakult egy olyan összetett faktor konstelláció ki, ami aztán nem csak retardációt, hanem preeklampsziát is okozott. Ennek ellenére mégsem merném azt mondani, hogy egy negyedik várandóságnál előre tudnám 100%-ra garantálni, hogy beteg lesz a egészség. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a válaszokat és az idejüket, és hát én azt gondolom, hogy mint a melletted a helyem egyesület alelnök, és hát mint Nádor Főorvos az egyesület elnöke, ezt a napot kihasználva gyakorlatilag tényleg a preeklampsziának szánnánk, és ami talán én azt gondolom, hogy a legfontosabb és a legtöbbet tehetnénk ennek a betegségnek, ennek az alattomos betegségnek az előfordulásával, hogyha ezt a szűrővizsgálatot, ami már létezik Magyarországon, a várandós gondozás részévé tudjuk tenni, és ebben természetesen minden szakember szülész nőgyógyász segítségét szeretném kérni, hiszen én azt gondolom, hogy talán ez mindannyiunk érdeke lenne. Nagyon köszönöm, hogy meghívtak ebbe a beszélgetésbe. Én magam is szeretnék ehhez csatlakozni, azonban egy ilyen országos szűrővizsgálatnak a megszervezése, annak a feltételeinek a kialakítása az túlmutat a mi beszélgetésünk keretein. Én azt a jó hírt tudom mondani, hogy azok a szülésznőgyászok, akiknek ultrahang licensz vizsgáljuk is van, ők mindannyian el tudják végezni ennek az ultrahang vizsgálatnak a lépéseit. A laborvizsgálatok feltételeinek a megteremtése az már egy kicsit úgymondom költségeszközigényes, hiszen a laborautomatákat, a laborokat, üzemeltető szakembereket biztosítani kell, az ehhez szükséges vegyszereknek a költségét, a statisztikai programokat valakinek üzemeltetni kell, tehát ez már egy infrastruktúrának a létrehozását is igényli, illetve hát nyilván, hogyha ezt állami szűrőprogramként kívánnánk bevezetni, akkor ehhez egy országos egészségpolitikai elhatározás, és akkor ennek a finanszírozásban, az egészségügyi finanszírozásban támogatottságának is meg kellene jelenni. Hát ez messze túlmutat a mi kereteinken, de esetleg felhívhatjuk a figyelmet az egészségügyi. Én azt gondolom, hogy ez a mi feladatunk, hogy felhívjuk arra a figyelmet, hogy itt van egy nagyon-nagyon jó lehetőség arra, ami gyakorlatilag egy olyan állapotot Magyarországon talán statisztikailag tudna csökkenteni, mint ugye a koraszülés és a koraszülöttek száma. És hát nyilván ugye őket sem túl olcsón látjuk el a koraszülött intenzív osztályokon, tehát ennek nyilván a költségvonzatai is meg lennének az állam felé. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és hát jó napot, nagyon-nagyon jó munkát kívánok a mai napra. Viszontlátásra! Nagyon szépen köszönjük! Viszontlátásra!